fő, nehezen fáradtan induló nap. Édesanyám útközben hidegróma kap. Dudál, elősz, minden mást mellősz. Kiszállok remegve, Sanyi kezét megrázom nevetve, mert ilyen jól meg vagyok nevelve. Bemegyek, köszöntöm helyemet, leülök, de már idegbe jövök. Jönnek a jegyek, 90% hogy már hazamegyek. Iskola végén hív a pa. Mi ez az egyes, kurvára gyere haza. Nem az iskola a hibás, hanem a tanulás, na, az a kihívás. Bemegyek, köszöntöm helyemet, leülök, de már idegben jövök. Jönnek a jegyek, 90% hogy bár haza megyek. Jegyezd meg, nem az iskola a hibás, hanem a tanulás az a kihívás.